1980-ban alapította a helyi csoportot Dombováron, akkor csatlakozott a Búvár Klub mozgalomhoz, amiből a helyi madártani csoport, majd az országos ismerettségnek örvendő TK Oktató Központ is kialakult. 4 évtizede végez ornitológiai ismeretekre épülő ismeretterjesztést, ökoszemléletű környezeti nevelést. 1982 és 2020 között madarásulit vezetett a város oktatási intézményében, a Belvárosi Általános Iskolában. 1984-ben Dél-Dunántúl első madárvártáját avatták Dombováron, ahol 44 éve szervezi a nyári ornitológiai táborokat. Igazából az első évemet azt Mihályfán egy Veszprém megyei kis faluban éltem, és igazán meghatározó volt, hogy a Marcal folyó mellett volt, és a szülemnek egyik barátja horgászott. Itt kezdődött a dolog, hogy szerettem kint lenni a természetben, szerettem horgászni, és ez végig kísért egészen sokáig, felsőben pedig rengeteget kirándultok a tanáraink, tanítóink révén, akinek a nagy többség akkor még néptanító volt, akik hát azért néhány sávban többet értek, mint a mostani oktatás. És a gimnáziumban igazából nem mondhatom azt, hogy bárhova is elkötelődtem, mert történelem óta lekerülhetem tantárgyaik egyike és a matematika. Ott inkább ezek értettek, illetve maga a sport, és amikor leérettségeztem, utána hozott változás egyetemben sok minden. Egyrészt egy teljesen új helyre kerültem, ahol hát akkor ez lehetséges volt, hogy képesítés nélkül tanítottam, felsőben és alsóban, és akkor a végében eldönt, hogy nem tanító leszek, hanem inkább felsőbe tanárként, és egy éves tanítás után jelentkeztem a tanárkedő főiskolára Pécsre, ott felvettek biológia földrajz szakon, akkor még nem volt olyan lehetőség, hogy a történelem mellé valamit választani, és azt kellett választanom, minél esélyem volt. Ráadásul abban az egy évben mind a két tantárgyat 5-8-ig végig én tanítottam. Ebből azt kellett, hogy alaposan megtanultam a törzsanyagot, amiből a felvételi volt, úgyhogy az sikerült, és attól kezdve gyakorlatilag minden eldőlt. Olyan tanáraim voltak a tanárkedő főiskolán, akik nekem mai napig példák. Tehát a kortól független lelkesedés, kitartás, szorgalom, ez jellemezte őket, és a tudás értelemszerűen. És mi még akkor szerencsések voltunk, az utolsó évek egyike voltunk, ahol még módszertan is volt. Tehát a tantárgy mellett mind a két tantárgyból módszertant is kaptunk, méghozzá jó módszertant. Ennek köszönhetően, amikor kijöttünk, nekünk nem voltak gondjai, mint a most, akik 5 évig járnak az egyetemre, és módszertan nélkül jönnek ki. Lehet, hogy magasabb és jobb tudással, de gyakorlatilag hozzáértés nélkül, minden sértés nélkül mondom ezt. És ettől kezdve gyakorlatilag már csak az volt a kérdés, hogy hova kerülök. Hát az élet úgy hozta, mint utána később kiderült sokszor a véletlen, a szerencse, hogy visszakerültem abba a faluba, ahol éltem a gyerekkoromat, és ott tudtunk elhelyezkedni a feleségemmel, és a biológia földrajz szakot gyakorlatilag minden osztályban taníthattam. Az iskola nagyon jó felszerelt volt, csak mondok egy példát, a mostani belvárosi iskolában, itt van a szomszédunkban, talán egy vagy két mikroszkópban, nekem akkor 74-ben, 73-ban 24 mikroszkópom volt. Tehát minden gyerek előtt mikroszkóp volt, a körülmények is olyanok voltak, hogy mindent kipróbálattam. Tehát az ásványgyűjtés szakkörtől kezdve, akkor még nem madaráztam, természetjárás, minden volt. Gyakorlatilag abban a 6 évben bejártam a Dunántúl nagy részét. Dunafolyón túl nem mentünk, mert kisfaluról volt szó, és a közlekedés nem volt a mi napjainkban. És akkor 79 tavaszán, ez megint a véletlen, ugye, valószínű, én a Dombovára megkeresett az akkor igazgató Farkas Attila, hogy ha lenne kedvünk, akkor Dombovára jöhetnénk tanítani magyar-orosz, illetve biológia földrajz szakad, majd csak később lesz, de akkor már engem is átvennének. És így kerültünk 79. szeptemberébe Dombovárra. 1999-2004 között akkreditált pedagógus képzést vezetett a dunántúli térség pedagógusainak erdei iskolai program szervezése címen. Mozgalmas életéből sosem maradhattak ki a gyerekek és a tanítás. Szerencsés vagyok. Mert most, amikor katedrán ott fönnálltam, a 400 ember pedig ott lent volt, akkor én láttam azt, hogy hárman kaptuk meg ezt az elismerést. És általában ezt 5 évenként egy ember kapja. Tehát nem egy gyakori, eddig megkapta 8 ember, megkapta a Rev Andrásnak a felesége, ő a 9., és most kaptuk 3-an. Tehát az utóbbi 30 évben 11 ember kapta meg ezt a kitüntetést. Több fajvédelmi és madárvédelmi program vezetője.
1980-tól az Odó, 1990-től a Fehér Gólya, 1995-től a Gyöngybagoly, 2000-től a Fecske programnak. Közel 300 pályázatot írt, megteremtve az általa vezetett civil szervezetek környezeti nevelésének feltételeit. Országos szinten több elismerésben részesült.